életünk minden percében. Szent Fiadért, a mi Urunk, Jézus Krisztusért kérünk, hallgass meg imádságot. Ámen. Kedves testvérek, gyermekek, mondjuk együtt, fennhangon, közösen a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól tanult imádságot. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nékünk, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Énekeljük a már megkezdett szép énekünket, 312. dicséretnek két utolsó versét énekeljük áldásvétele előtt. Harmadik és negyedik verset, harmadik vers így kezdődik: az Úr elé határod a szív alázatát. Az Úr elé határod a szív alázatát, őt nem hiába várod, betér hozzád megáll. Ha tességünk marad, bennünket fogadod, szentelkedőre járad, a szívünkön talál. Ó Jézusom, szerényen, kér már ebben hív, tegészítsd teréken, lesz otthonod e szív. Gyerű szívemben áll, halál szegényes áldás, mert mindörökre állás, úgy áldja Krisztusát. Helyünkről fölállunk, fogadjuk Istenet. Mindezek után pedig az Atyának kegyelme, a Fiúnak szeretete, és a Szentlélek megáldó és megszentelő közössége legyen és maradjon minnyájan mi vélünk, most és minden időben, örökkön örökké. Ámen. Minden testvéremnek áldás békességet, szép napot, jó munkát kívánok valamelyik.
környezetünk népzenei hagyományait a tanult dalosjátékok és zenei felvételek segítségével. Az óráink felépítése a következő szokott lenni: dalosjátékok, népi mondókák, tánclépések. Műsorainkat a gyerekek által legkedveltebb dalosjátékokból állítottuk össze közösen. Fogadják szeretettel a gyerekek műsorát, és biztatásul, mivel első fellépés szülők előtt, tapsaital hozzák őket. Fényes napú